Önök hamarosan a Halas Televízió hírműsorát láthatják. Tartsanak velünk! Az év legizgalmasabb hetei, napjai közelednek. Reményteljes várakozás, izgatott készülődés előzi meg a decemberi ünnepet. Ha ön is szeretné, hogy gyermekét otthonában meglátogassa a Mikulás Halasi helytartója, akkor keressen bennünket az alábbi elérhetőségeken. Két autót tört fel egy fiatal jánoshalmi férfi, a rendőrök őrizetbe vették. Érkezik a karácsonyi segítség, a jövő héttől osztják az Erzsébet utalványokat. Szijjártó Péter Kínában tárgyal a Budapest-Belgrád vasútvonalról, előkészítették a megállapodást. Megérkeztek a fák és a cserjék, 228 növényt ültetnek ki a város utcáira az elkövetkező napokban. Köszöntöm Önöket, számítunk a figyelmükre, tartsanak velünk! Aláírás küszöbén a Budapest-Belgrád vasúti beruházás, amit már térségünk is vár, finisébe ért a vasútvonal felújításával kapcsolatos megállapodás előkészítése, és várhatóan a jövő héten a miniszterelnökök aláírják a megállapodást, közölte a Pekingben tartózkodó Szijjártó Péter. A külgazdasági és külügyminiszter kiemelte, hogy a Budapest-Belgrád vasútvonal felújítása nem elsősorban a személyi közlekedés, hanem a teherszállítás miatt fontos. A görög kikötőkből ezen a folyosón jutnak majd a kínai szállítmányok Nyugat-Európába. A miniszter úttörő jellegűnek nevezte a beruházást abból a szempontból is, hogy az Kína, valamint egy nem EU-s európai ország és egy uniós tagország együttműködésében jön létre, ami erre mindeddig még nem volt példa. Elfogták a jánoshalmi rendőrök azt a férfit, aki 7 autó feltörésével gyanúsítható. A jármű feltörések idén szeptemberben kezdődtek. A gépjárművekből többek között készpénzt, mobiltelefont és személyes iratokat lopott el a gyanúsított. A nyomozás során a jánoshalmi rendőrök beazonosították a bűncselekmények elkövetésével gyanúsítható 22 éves helyi férfit. A tegnapi napon elfogták és bűnügyi őrizetbe vétele mellett megindították ellene az eljárást. 1500 halasi kap karácsonyra Erzsébet utalványokat, azok, akik gyermekvédelmi kedvezményben részesülnek. A jövő héten lehet átvenni a Tó utcán az értesítőkben szereplő időpontokban. Karácsonyi csomagokkal is készül az önkormányzat, ám ennek lesz egy feltétele. Legutóbb augusztus végén a tanév elindítása előtt kaptak Erzsébet utalványban segítséget azok, akik rendszeres gyermekvédelmi kedvezményben részesülnek. Az 5800 forintos támogatás sokaknak jól jött. 4 gyermekem van, akit nevelek egyedül, és jól jött egy utalvány iskola kezdésre, ilyesmire. Egy évben 2 alkalommal jár ilyen támogatás, a másodiknak most az évvégi ünnepek előtt jött el az ideje. Mintegy 1500 halasi kap a jövő héten Erzsébet utalványt. Az átvétel módja szokásos, az előre megküldött időpontokban kell menni a Tó utcai cigány közösségi házhoz. Ismételten kiosztásra kerülnek az Erzsébet utalványok, azok részére, akik gyermekvédelmi kedvezményben részesülnek. November 23 és 26 között a Tó utcán a szokottaknak megfelelően történik a szétosztása. Névre szóló értesítést küldtünk minden érintetnek, és a megjelölt napokon kérjük, hogy elvegyék át az utalványokat. Természetesen előfordul olyan, hogy valaki nem jelenti be a lakcímváltozását, és nem kapja meg az értesítést. Ezért arról, hogy mikor veheti át az utalványt, érdeklődhet a polgármesteri hivatal szociálpolitikai csoportjánál. Változatlanul 5800 forint értékűek az utalványok, föl lehet használni élelmiszerre, tanszerre, ruházati cikkekre, úgyhogy nem változott a támogatási rendszer, és ennek megfelelően tudják felhasználni gyerekenként a családok. Halasnáros önkormányzat, hogy ezt a karácsonyra segítségbe vinni?
Az Erzsébet utalványokon kívül másféle segítség is érkezik. Tavaly 300 élelmiszer csomagot osztott ki az önkormányzat nehéz helyzetben élőknek. Ezt tervezik idén is. A Családsegítő és a Gyermekjóléti Szolgálatnál, valamint a Cigány Nemzetiségi Önkormányzatnál már gyűjtik a rászorulók listáját, ám van egy feltétele is az ajándéknak. Kiskohasváros önkormányzata az idén is ugyanúgy tervezi, mint 2014-ben, hogy segít a rászorultakon. Várhatóan tudunk karácsonyi csomaggal és tüzelő utalvánnyal segíteni, de van egy jelentős kitétel ebben a támogatási rendszerben, hogy azok a családok, akik kiskorú gyermeket nevelnek, vagyis iskolaköteles gyermekkel élik az életüket, igazolniuk kell, hogy a gyermek nem hiányzott igazatlanul az iskolából, mert amennyiben igazatlan hiányzásról szól az igazolás az iskola vagy az óvoda részéről, így kizárják magukat ebből a támogatásból. Erzsébet napja van. Ilyenkor Halason Árpádházi Szent Erzsébetről is megemlékeznek. A Kossuth és Árpád utcák kereszteződésében lévő apró tér viseli az árpádházi királynő nevét. Az ezt jelző névtábla pont most Erzsébet napra került ki a helyére. A délutáni megemlékezésen felidézték az árpádházi királynő életét, azt, hogy hogyan próbált segíteni a szegényeknek, majd gyertyák, mécsesek elhelyezésére volt lehetőség Erzsébet emléktáblájánál. 17:30 ünnepélyes szentmise és kenyéráldás kezdődött az alsóvárosi katolikus templomban. A megáldott kenyeret a családok átmeneti otthonába és a hajléktalan szállóra juttatják el. Napokon belül lehet ültetni a közterületekre szánt növényeket, megérkeztek a lakossági fásítási akcióra szánt fák és cserjék. Ezeket vagy a Szemerédi Kertészetben, vagy a Városgazda ZRT Szent Imre utcai telephelyén lehet átvenni. Az elismervényeken szerepel, hogy ki hol veheti át a növényeket. A kertészetbe már most lehet menni, a Városgazda ZRT-hez pedig hétfőtől munkaidőben. A több év kihagyás után újra meghirdetett lakossági fásítási akció során 128 darab fa és cserje kerül ki a város utcáira. Átadták az idei Kongrácia díjat. Az Öreg Diákok Halasi Egyesületének tagjai 2014-ben alapították meg azt a kitüntetést, amit ebben az évben a Sziládi Gimnázium volt pedagógusa, Magyar Lajos névehetett át. A díjazott meghatódva emlékezett vissza több évtizedes pályafutására, és mint mondta, számára az a legnagyobb boldogság, hogy egykori tanítványai még a mai napig is szeretettel köszönnek rá az utcán. A Bibó István Gimnázium diákjainak és pedagógusainak műsora színesítette azt az ünnepséget, amit szerdán este rendeztek a Martonosi Pál Városi Könyvtárban. Az Öreg Diákok Halasi Egyesülete egy évvel ezelőtt alapított díjat Csiszér Erzsébet tanítónő emlékére. Ezt minden évben egy olyan pedagógusnak ítélik oda, akit volt diákjai javasolnak érvekkel alátámasztva. Az egyesület elnöke szerint az iskolában vannak tanárok, vannak pedagógusok, és az idézőjelben vett Erzsike nénik, akiknek élete a tanítás. Azt hiszem, ebben az évben is teli találat volt a Grémonnak a döntése, és megint egy Erzsike nénit sikerült nekünk díjazni ezzel a kitüntetéssel. Tényleg nagyon örülök, és büszke is vagyok egy picit, és boldog is, hogy őt tudtak erre a díjra javasolni. 2015-ben Magyar Lajos névehette át a díjat az egyesület elnökétől. A pedagógus azt mondja, örül, hogy annak idején a tanári pályát választotta, hiszen a mai napig az élteti, amikor volt tanítványai, akár még több évtized után is ráköszönnek az utcán. Amit én kaptam diákként az iskolától, a tanáraimtól, azt szerettem volna visszaadni. És úgy érzem, hogy valamennyit sikerült. Gyönyörű pálya a miénk, és azt szeretném, hogy a gyerekek ne azt kérdezzék mindjárt, hogy mit fizetnek érte. Így választom a pályát, ugye, jól fizető helyre menjek, hanem hogy mennyi szépet, mennyi emléket, mennyi örömet, köszönést. Az egykori tanítványok közül többen is jelen voltak a díjátadón, közösen elevenítették fel a régi szép időket. Mindig nagyon nagy szeretettel emlékszem Margit nénire. Nekem osztályfőnököm volt. Én nem voltam matekész, meg fizikaész, én maradtam magyarésznek. De valahogy a matematikát is úgy tudta átadni, hogy a mai napig úgy érzem, hogy keresztrejtvényt fejtek.
Az Öreg Diákok Halasi Egyesülete legközelebb jövő novemberben választ majd egy újabb pedagógust, aki megkaphatja a kitüntetést. Libás finomságok készültek, ludas napokat tartanak a kiskolasi szakképzési centrumban. A diákokat szeretnék megtanítani a jeles napok ételeire, hogyha kikerülnek a munkaerőpiacra, tudjanak ilyen ünnepi menüket is készíteni. A szakácsok úgy vélik, kevés libás étel kerül manapság az asztalokra, pedig sokfélét lehet ebből a szárnyasból is készíteni. Kevert saláta, diós kéksajtos dresszinggel, birsalmaleves, ludaskása és gesztenyés rigójancsi. Csupa finomság készült a Kiskunhalasi Szakképzési Centrum tankonyháján. Ludas napokat tart az intézmény. Mivel a vendéglátásban egyre nagyobb figyelmet fordítanak a jeles napokhoz és ünnepekhez kapcsolódó gasztronómiának, úgy gondolták, a diákokat is felkészítik erre. Manapság nem sok családasztalára kerülnek libás ételek, pedig ezeket is be lehet illeszteni még a modern konyhába is. A népszokásokat szeretnénk egy kicsit feleleíteni, mivel az üzletek már dolgoznak ezzel. Nekünk eddig egy kicsit nehéz volt ezt a dolgokat végrehajtani. Márton napról van szó, a libanapokról és a libahúsos ételekről. A márton napi ételekre jellemző, hogy egyértelműen libából kell, hogy készüljön. Kiegészítője lehet egy régi gabona növényünk, a gersli, vagy más néven hántolt árpa, illetve zöldségfélék. A őszi időszakban ugye kiegészítő lehet még, hogyha salátában dolgozunk, a birsalma, amit nagyon elfelejtettünk, és nagyon jó zamatos ízt ad különböző ételeknek. Én azt gondolom, hogyha visszatérnénk egy picit a szárnyas húsételekre, és azon belül a libára, attól függetlenül, hogy ugye tudjuk, hogy az egy kicsit egy zsírosabb hús, de megfelelő mennyiségben, illetve az ételekhez hozzáadva, ezt nyugodtan bele lehet építeni az étkezésünkbe. A diákok úgy vélik, előny lehet a munkaerőpiacon, ha tisztában vannak a jeles napok ételeivel, ráadásul ez ilyen alkalmak csapatépítésnek is jók. Igyekeztünk mindent a saját módszerünk szerint megalkotni, hogy minél kreatívabb legyen, és ugye a szaktudásunkat is bele szerettük volna tenni. Így ugye, amit a tanárainktól megtanultunk, igyekeztünk átadni, hogy majd a következő generáció is, akik ugye szeretnének új szakmát választani, azok inkább a vendéglátást válasszák, mint szakma, mert úgy gondoljuk, hogy a vendéglátás az egy jó szakma. Amint mindennel elkészültek, jöhetett a menüsor letesztelése. Az jó, mert mit főztek? Most a 10. osztályos vendéglátós szakközepes diákok főztek, holnap pedig a 11. osztályosok fognak. Ők a főtéri étteremben mutatják be tudásukat, szintén egy libás menüvel. Kedves kollégám Illés Lajos az még a munkáltatókkal felvette a kapcsolatot, hogy ott szintén a tanulókkal együtt elkészítsenek egy menüsort, és kifele mutassuk meg azt, hogy az iskolában is folyik egy olyan munka, ami nem a megszokott. Ott pedig a 11-es osztály, szakközepes osztály fogja a lételeket, illetve a felszolgálás egy részét végezni. Túl a főpróba héten, pénteken a Bibó István gimnázium ünnepségével folytatódik városunkban a szalagavatók sora. A szalag tűzésre 18 órakor kerül sor az intézmény aulájában. Ezt követően 19 órától mutatják be az osztályok több hónapja szorgosan gyakorolt táncaikat a sportcsarnokban. Az ünnepség előtt és után várhatóan nagy lesz a gyalogos, valamint a járműforgalom az iskola környékén, ezért nem árt az átlagostól is jobban figyelni az autósoknak és a járókelőknek. A szalagavaton készült felvételeinket Pont című ifjúsági műsorunkban mutatjuk majd be. Most pedig röviden összefoglaljuk a nap főbb híreit. 7 autót tört fel egy fiatal jánoshalmi férfi, a rendőrök őrizetbe vették. Érkezik a karácsonyi segítség, a jövő héttől osztják az Erzsébet utalványokat. Szijjártó Péter Kínában tárgyal a Budapest-Belgrád vasútvonalról, előkészítették a megállapodást. Megérkeztek a fák és a cserjék, 228 növényt ültetnek ki a város utcáira az elkövetkező napokban. A folytatásban jön az időjárási jelentés, majd a zöld percek. Ebben ma a talajterhelési díjról lesz szó. 7:30-tól pedig kulturális magazinunkkal, a Kultúrképpen jelentkezünk. Mészáros Erika már itt van a stúdióban. Szia, ma mi mindennel várod a nézőket? Szervusz Erika, köszöntöm én is a kedves nézőket.
Kórus találkozóval kezdünk, amely a protestáns művészeti és kulturális napok keretében került megrendezésre, azután bemutatjuk Gila János új könyvét, végül pedig a magyar huszárokra és hűséges társaikra emlékezünk a Pásztortűz Egyesület segítségével. Széchenyi Rédei Évával, a Halasi Csipke Brands díjáról, Kovács Andreával és Cserváknél Molnár Eszterrel pedig a Zeneiskola most következő koncertjeiről beszélgetek. Élő telefonos játékunk is lesz, amire Mário koncertjére nyerhetnek majd jegyeket. Köszönöm a tartalomismertetőt. Önöknek már a köszönöm a figyelmet, de ne feledjék, holnap este újra jövünk majd a friss hírekkel. Tartsanak velünk akkor is. Viszontlátásra!